Na, hát és akkor mutatom nektek, az 1, 2, 3, 4. rom, ez az i-rom. Bele van, most már megmozgattam, nem tudom hányszor, nem tudom látszik, hogy mit ír ki. Azt mondja, hogy minden nulla benne. Tehát üres a tartalma. Ami nagyon érdekes, hogy nincsen rajta, tudjátok, ez a takaró. Tehát igazából érdekes, de nem azt mondja, hogy empty, tehát nem üresnek írja, hanem azt mondja, hogy mind zero. Úgyhogy ezzel szerintem valami gáz van. Ezt így félrerakom. Ezzel valami gáz van ezzel az IC-vel. Gondoltam, hogy valami nem lesz oké. Tehát itt is van egy olyan IC, aminek ennek a tokozása meg olyan, hogy olyan, mint hogy az egyik láb itt. És amikor raktam is be is olyan furcsa volt. Még ezt megigazítom. Valami volt a lábon rajta és nem jön a tok rendesen a helyére. Ez például ez az IC is valamnak ki volt már forrasztva. Úgy látom. Tehát ez a rom IC. Na mindegy, megyek tovább és akkor nézzük. Szerintem ez biztos, hogy hibás ez a rom IC. Na, végeztem a romoknak az ellenőrzésével. Ugye egy romot nem tudtam olvasni, mert végig nullákat olvas a romból, az biztos, hogy hibás, ezzel a rommal gond van. Na most ugye, mivel megvannak a romtartalmak, ugye egyszerű a dolog, megnézitek, ide leírtam egy csomó CRC kódot, ezek CRC32-es kódok, az alapján számítja a CRC kódot maga az RTC chip tester. A HXD Hex editorral megnyitom a ROM fájlokat, az elő tudja állítani a CRC kódot, és gyakorlatilag a meglévő dumpokból, ami hát gondolom, hogy rendben vannak, azokból a ROM tartalmakból ugye tudok generáltatni CRC kódot, és össze tudom hasonlítani az én kiolvasott CRC kódommal. Ennek az lett az eredménye, hogy hát ugye ezt a romot nem tudtam, tehát ugye végig nulla az hibás, és még az NS rom, itt van ez a másik rom, ahol nem egyezik a CRC összeg. Az összes többi rendben van, az teljesen egyezik. Úgyhogy most úgy néz ki, hogy 2 darab rommal lehet probléma. Nem biztos, majd most még erre ráolvasok, ugye ennek a tartalmát még összehasonlítom, de elég nagy az eltérés, tehát itt valószínű, hogy ennek a romnak is hibás a tartalma. Na most, mi a következő lépés? Ugye írni kéne ilyen romot. Igen ám, de 2708-at írni nem egy egyszerű történet, mivel 2708-asnak a programozása egyáltalán nem egy egyszerű történet. A Retro Chip Tester tudja programozni a 2708-at, ha jól emlékszem, van is adapterem hozzá, de most utána fogok nézni, hogy min van. Elméletileg van hozzá adapterem, gyakorlatilag nem emlékszem rá, hogy van-e. De meg is nézem, mert 2708-as IC-m az még talán van is, igen, minden igaz, ugye mivel a Triton kompihoz kellettek nekem ilyen trükközések, csak ugye ebben 28C64-et ír, hát megmondom őszintén, hogy ebben nem tudom, hogy mik vannak. Ugye elvileg ezek TMS 2708-ak, így, és itt van hozzá egy 2708-as adapter programozó. Következőt fogom most megpróbálunk programozni bele, ugye ezek már az IC-k, ezek pedig már mások. Megmondom őszintén, hogy nem emlékszem, hogy ezek a TMS IC-k mennyire jók, vagy mennyire nem jók. Mert a Tritonban én azt hiszem, hogy ott már 2716-okat használtam. Mindegy, meg fogom próbálni, mert
Hát, hogyha tudnék beleírni 2708-at, akkor az lenne a legegyszerűbb, mert csak beleraknák. Ha nem tudok beleírni 2708-at, akkor sem pánikolunk be, hanem akkor fog kapni 2716-ot. Csak ugye a 2716-nak egy-két lábát majd ki kell itt egészíteni, mert lesz benne egy kis vezetékezés. Át kell kötnöm egy-két dolgot, mert ugye a tápellátása meg egyéb dolog. Ugye a 2708 az ugye 3 tápos IC, a 2716 az ugye már csak normál 1 tápos, úgyhogy ezeket át kell egy kicsit kötöznöm benne. Nem annyira bonyolult a dolog, megoldható, tehát ugye ezt ki lehet vitelezni. Úgyhogy most ez fog történni, megpróbálom ezt a 2 EPROM-ot megírni hozzá, reméljük, hogy sikerülni fog. Na és akkor itt lennék. Most már vagy harmadszor próbálom nektek ezt a videót fölvenni, mert közben tele lett a kártya, elkezdtem, nem lett jó, úgyhogy na, megpróbáljuk beégetni a romot. Ugye itt van nekem a retro chip tester, itt van hozzá egy ilyen 2708-as adapter, és hát ugye itt vannak nekem 2708-as ezek ilyen TMS IC-k. Ugye ebből most egyet megpróbálok belerakni magába a fogulatba. Ugye nem tudom, hogy üresek-e, az előbb egyet beleraktam, és arra azt mondta, hogy nem üres, ami teljesen elképzelhető. Tehát ugye ez benne van a pakliba, ugye ezt így belerakom a fogulatba. Ugye kikeresem azt az opciót, hogy programming, és kiválasztom a 24-28-as adaptert. Ugye ezt ide belerakom, rácsukom, és ugye meg kell keresnem nekem a ROM IC-t. Tehát sajnos ennek a lapozása előre, hátrafelé nem működik, úgyhogy nagyon lassan kell, mert hajlamos vagyok átugrani. Így van, ez a Basic 2 kötőjel 1 bin, ez lenne a fájl, és akkor hát nézzük meg, hogy tudjuk-e égetni. Nem. Ezt ki is vesszük. Egyértelműen látszik, hogy megültette a tápot, tehát ez az IC valószínűleg nem jó. Ugye, sajnos most ezzel nem tudunk mit csinálni, csak annyit, hogy resetelek. Ezzel sajnos már találkoztam ilyen problémával, hogy megülteti a tápját ezeknek az IC-k, úgyhogy hát most keresgetek, megpróbálok keresni olyat, ami jó. Sajnos ezek a 2708-ak, ezek mind olyanok, hogy lehet, hogy egyik se lesz jó, ami itt van ezek közül. Tehát volt, hogy vásároltam egy csomót belőlük, és akkor 10 darabból 1-2 darab használható. Tehát ilyen arányban kell gondolkozni ezeknél. Jó, újra végigjátszom. Programming, programadapter. Így. Megint belerakjuk. És hát megnézzük, hogy mi történik. Villogni kéne a lednek, az az igazság. No, ezt elkezdte írni, úgyhogy látszik, tehát ugye ez az IC belekerült, és leültette. Ugye ezeknél a 2708-aknál ez szokott lenni, ez az IC, ez hibás. Tehát ezt kirakjuk. Tehát sajnos az a baj ezekkel, hogy ha van is ilyen IC, az se biztos, hogy most jó lesz az égetés. Tehát ugye ez is egyáltalán nem is biztos, hogy ez jó fog sikerülni. Most ezt ugye végig kell várnunk, hogy itt végig menjen, és akkor majd utána ezt csinálunk egy checksumot vele. Ugye ezt nem is írtam föl, ezt közben felírom, hogy mi ennek a checksumja. Tehát ezt fel is írom ide magamnak, még ez az égetés tart. Ez ugye ez a D886 D886 C38C 8C. Megvárjuk, és akkor megnézzük, hogy mi lesz a vége.
Én próbáltam ilyen égető készüléket csinálni, meg egy ilyen égetőt építeni, és hát nagyon gyalázatos volt az eredmény, mert egyszerűen nem tudtam égetni ezeket a TMS-eket. Ezzel a retro chip teszterrel többnyire tudom, ezek többnyire működnek, feltéve, hogy jó az EPROM. Ugye ez nyilvánvalóan befolyásolja a dolgot. Ugye lehet látni, hogyha a kijelző így leül, mert megünteti a tápot, akkor ott zárlatos az IC. Tehát sajnos ezekkel az öreg IC-kkel ez már megvan. Ez is 1982-es gyártmány. Nézzük a CRC kódot, mert kiírta D886C3-8C, tökéletes, tehát megírta. No, mint láttátok, így írja meg ez a retro chip tester ezt a 2708-at, hát nem túl gyors, de működik. Hogyha ebben nem működik, tehát ha leülteti, vagy valami gond van, akkor egyértelműen hibás az IC, ugye itt is egy az volt, ugye ez az IC most már így rendben van. Ugye ilyenkor ő visszaolvassa, és kiírja nekem, hogy milyen CRC-vel tudta ezt az IC-t visszaolvasni, úgyhogy ez így rendben van, ezt most berakom magába a Basic cartridge-be, illetve még írok egy másik romot, ugye ezt az MS romot is meg kell írnom, és utána pedig kipróbáljuk a gépbe, hogy elindul-e vele. És akkor újra próbáljuk a Basic cartridge-et, most csak így kiszerelt állapotban, ugye itt van benne, még erre rá is írtam, hogy M. Elnézést. A romokra itt van a két megírt rom, és most csak így belerakom. Ugye itt leragasztottam ezt a fém tappancsot, hogy nehogy véletlenül valamit rövidre zárjon. A gép ki van kapcsolva. Belerakom ezt a ROM modult, és hát nézzük. Basic, oké. Tehát valamit csinál, nézzünk valami programot. Print. Na még egyszer. Sziasztok! Szépen kiírta a print, sziasztok! Úgyhogy úgy néz ki, hogy működik a Basic rész is. Úgyhogy most már semmi más nem jön, mint azt kellene megnéznem, hogy tudunk-e betölteni valamilyen programot. Természetesen összeszerelem a Basic cartridge-et, tehát ugye ez is rendben van, ez is működik. Úgyhogy elvileg most már a géppel remélhetőleg olyan túl nagy gond nincs. Hangja is van, halljátok, hogy pittyeg, meg pattog, amikor ütjük a gombokat, tehát ugye ez a része is rendben van. Most az jön, hogy ugye az interface modul olyan szempontból működik-e, hogy tudunk-e betölteni programot. Ugye ez megint egy külön történet, most ennek megint utána kell néznem, és valamit azért megpróbálunk valami programocskát betölteni vele, hogy működik-e ez a része. Hiszen, ha mondjuk ezt valahol beszeretnénk mutatni, nem ártana valamilyen programot betölteni vele. Nos, és itt vagyok a PMD gépnek a mentés-betöltés tesztjénél, tehát szeretném kipróbálni, hogy működik-e az interfész kártyán, ugye legalább az a része, hogy tudjunk programot kimenteni, meg betölteni. Mint azt elmondtam, mint teljes körön nem fogom tudni magát az interfész kártyát letesztelni, mert van rajta párhuzamos port, soros port, stb. Nem is lenne célom igazából, én azt gondolom, hogy az alapfunkciók, hogyha működnek, akkor már tök jó, de egyébként gyanítom, hogy nincs is ezzel semmi probléma. Ugye a gépet itt összecsatlakoztattam, és rákötöttem, ugye itt a PC-m működik, egy ugye hangkártyán keresztül, fogom megnézni, hogy a kimentés, betöltést, ez a legegyszerűbb módja. Kapcsoljuk is be a gépet. Ugye bekapcsol a gép. Na most egy gyors ismertetés, hogy hogyan is működik. Ugye alapvetően Basic cartridge-el, ugye, ha működik, akkor a load szóköz 0, vagy a save szóköz 0 parancsal tudunk ugye betölteni, menteni. Na most nem minden program így működik, ugye, hogyha monitorból kellene tölteni, akkor erre külön puskázzuk én is, ilyen külön parancsok vannak, igazából az mgload 00, stb. Tehát ilyen jump-pal lehet beugrani a programba. De hát ugye, mivel van Basic Cartridge, ezzel elméletileg ennek is működni kell rendesen a betöltésnek Basic-en keresztül.
Egyébként a resetet ugye ezen a gépen az a Shift és az RST gombbal tudunk resetet kiadni, működik, illetve a Shift és az RCL gombbal tudunk a monitorba ugrani, azt onnan tudjuk, hogy kiírja ide alulra, hogy OS ready, és ilyenkor monitor üzemmódban van a gép, ebből szintén a Shift RST-vel tudunk visszaugrani. Ez csak egy ilyen gyors információ, ennek én is most néztem utána, mivel nem ismerem azért ezt a géptípust annyira behatóan. De akkor nézzük is meg, hogy hogyan működik ez a mentés-betöltés. Írok egy nagyon rövid programot. 10 for i egyenlő. Picit határozottan kell nyomni a gombokat, nem tökéletes, tehát azt nem állítom, hogy tökéletes a nyomógomb, de legalább használható. Print i Enter és Next. Az is elképzelhető egyébként, hogyha használva lenne, akkor járódna ez a dolog. Nézzük, egy RAM parancsal elindul. Egy egyszerű for ciklust írtam, nézzük is meg. Ugye egy egyszerű ilyen programot írtam be, és akkor ugye nézzük meg a mentését, hogy ez hogyan működik. Ugye save szóköz 0, és akkor elindítom a gépen a mentést, és majd nyomok egy Entert. Elindult ugye a PC-n a rögzítés. Csippantással hallottuk, hogy meg is állt. Ugye így néz ki, ennyi lett a mentés, ugye Audacity-vel mentettem, és akkor nézzük meg, hogy működik a betöltés. Ugye most, hogyha kilistázom a programot, akkor ugye benne van. Hát ugye nemes egyszerűséggel kikapcsolom a gépet, egyébként a new parancs működik, de így a kibekapcsolás után biztos, hogy nincsen benne semmi. List parancs, ugye üres, és akkor nézzük meg a betöltést. Load szóköz 0. Hát, hogy nem írtam bele. Igen. Load szóköz 0. Enter, és elindítom a bejátszást. Kaptunk egy okét, list parancs, és itt van a programunk, tehát úgy néz ki, hogy rendben betöltődött, el is tudom indítani, és ugye működik. Innentől kezdve gyakorlatilag mondhatnám azt is, hogy végeztem a teszttel. Ugye a gép még mindig nincsen összecsavarozva, de azért megpróbálok valami játékot is betölteni, és akkor megnézem, hogy ezt hogyan tudom kivitelezni. Elvileg van egy ilyen program, amivel lehetséges, van egy ilyen, azt hiszem, ilyen PTP Manager, vagy valami hasonló nevezetű program. Tegnap este bogaráztam utána, hogy hogyan lehet betölteni. Próbáltam először ilyen WAV fájlokat keresni hozzá, de hát találtam egy-két linket, de halottak voltak a linkek, tehát nem tudtam lementeni ilyen formátumban. Volt egy-két számomra ismeretlen fájlformátum, amivel nem boldogultam, vagy nem találtam hozzá leírást, hogy ezt még el lehet konvertálni, vagy hogy ez milyen fájlformátum. Majd találtam egy ilyen, azt hiszem PTP Manager, az a neve a magának a programnak, és találtam hozzá egy-két lemezkép fájlt. Elméletileg ez képes betölteni a lemezkép fájlokat, és onnan képes lejátszani WAV-szerűen, tehát hang formájában, audio formájában képes bejátszani a programokat. Na, ezt fogjuk most kipróbálni, úgyhogy én feltelepítem ezt a programot, és egyébként ezt meg lehet találni, hogy az ember utána néz ilyen fájloknak, ezt elég könnyen meg lehet találni, van egy ilyen oldal a PMD-nek, onnan töltöttem én is le ezt a programot. Na most megpróbálom ezt a programot föltelepíteni ide a gépemre, valamilyen, megpróbálunk betalózni valamilyen lemezkép fájlt, és megpróbálunk egy betöltést. Ugye jelenleg most még a gép kompozit videóval van bekötve magára a kis fekete-fehér TV készülékemre. Na most a másik nagyon érdekes dolog, hogy ez a gép tud színes üzemmódot, majd meglátjuk, hogy meg tudjuk ezt próbálni, mert ehhez megint egy egyedi kábel kellene, majd meglátom, hogy tudok-e ilyet varázsolni, vagy egyáltalán, hogy hogyan is tudom ezt megoldani, de most a lényeg az, hogy megpróbálunk betölteni valamilyen programot, és akkor meglátjuk, hogy ezzel hogyan boldogulok. Most nézzétek el nekem, hogy nem közvetlenül képernyőképet mentek nektek, de most így ez nekem egyszerűbb. Szóval van egy ilyen oldal, hogy pmd85.borik.net. És ezen az oldalon lehet találni, hogy ez a Tesla PMD85 info szerver
oldala. Nagyon-nagyon sok mindent meg lehet itt találni, és itt van ez a PMD85 PTP Manager nevezetű program, amit egyébként 2010-ben írtak. Ugye ezt a programot fogom én most letölteni, ide szépen letöltöm, és ugye ezt a programot fogom megpróbálni telepíteni. Megnézzük, hogy sikerülni fog-e. Nemes egyszerűséggel kicsomagolom, és ugye megpróbáljuk elindítani ezt a programot. Ugye letöltések, és megpróbáljuk elindítani. És hát ugye el is indult nekem ez a kis programocska, ugye itt van. Na most ugye ez nyilván nem magyarul van, hanem gondolom szlovákul vagy csehül, nem tudom, én nem értek ezekhez a nyelvekhez. De azért elboldogulok velem, mert az ikonok alapján azért meg lehet találni, hogy mi akar ez lenni. Na most ugye itt, hogyha a szoftverek után keresünk, hogy itt van egy szoftver letöltés, akkor például nézzük meg ezt a Saboteur nevezetű programot. Ugye ezeket le lehet elvileg tölteni, és van itt egy ilyen PMD85 emugames vbg.zip nevezetű fájl. És ez egyébként, hogyha megnézzük, hogy ez egy lemezkép fájl. Ugye kicsomagolom ezt a lemezkép fájlt is, ugyanide, és akkor most már be tudom tallózni ugye ebbe a lejátszóba. Ugye feljebb megyünk egy könyvtárral, még feljebb megyünk egy könyvtárral, itt van, és akkor elvileg itt van ez a PTP fájl. Ugye ezt nem nagyon tudjuk ezt a programot nagyobbra kihúzni, mert csak ilyen, de lényegtelen, ugye van ezen egy pár program, és itt van valami Saboteur nevezetű program, nem tudom, hogy ezt egyébként hogyan kell, fogalmam nincs betölteni, megpróbáljuk így. Vannak itt mindenféle címek hozzá, de én megmondom őszintén nem tudom, még nem is próbáltam meg, hogy ezekkel mit kell csinálni. Megpróbáljuk. Megállítottam a videót, mert ki kellett nyomoznom, hogy hogyan is működik ez az egész, mert elég sok információ volt. Gondoltam, hogy ez probléma, tehát hogy Basicből hogyan kell ezt betölteni, vagy mit kell betölteni, nem tudom. Most ugye egy dolog néz ki úgy, hogy működik, amivel már sikerült betölteni a programot, az mégpedig az, hogy monitorból töltöm be magukat ezeket a gépi kódú programokat. Ez egyébként nagyon hasonlít a HT1080Z-s megoldáshoz, hiszen ott is a gépi kódú programokat azt a monitorból kell betölteni, és nem a Basic alól. Nos, nézzük meg, hogy hogyan is működik ez a dolog. Most már ide-vissza nem rakom a képet, láttátok ezt a menedzser programot, egyébként a program névre csak rá kell kattintani. Annyi van, hogy a programnév előtt van egy szám, ami fontos, hogy mi is az a szám. Például itt ennél a Saboteurnél, ugye, amit akarok majd betölteni, ez a 03-as szám szerepel. Ugye a következőt kell csinálnom. Nos, ugye látszik, csak visszaraktam ide, hogy ezt a 03-as szám szerepel, ide kétszer rá kell kattintani a programra, és akkor ide áll ugye ez a play jel, majd ugye a play jel fogom elindítani. Látszik, hogy ez a fájl több részből áll, de ezeket szépen automatikusan fogja betölteni egymás után, tehát a 03-as szám az nekünk fontos, mert ez kell nekünk a betöltéshez. És visszajövök ide a számítógép képernyőjéhez, ugye, hát nem tudom mennyire látszik, hogy ott van az oké, eléggé nagy a kép egyébként, eléggé kitöltő a monitort. Na most ugye át kell mennünk monitorba, ugye ez a Shift RCL gombbal kiírja, hogy OS Ready, és akkor itt tudjuk betölteni, mégpedig úgy, hogy MS, hogy is van, várjatok, de jó, mindjárt mondom, MGLD, jó, elnézést, azt MGLD szóköz, és ugye 03, mert ugye ez volt nekem a Saboteurnél. Tehát ugye 03, tehát ugye remélem látszik, MGLD 03, nyomom az Entert, és elindítom a lejátszást. És ugye nekem az volt a furcsa, hogy megállt így a lejátszás, de ez normális, mert ilyenkor leveszi a hangot, és látjátok, hogy szépen elkezd rajzolni a képernyőre, ugye betöltő képet fog nekünk szépen rajzolni. Ugye, és ez működik, és akkor ilyenkor nem fütyül, egyébként ez nagyon jó, mert nem zavaró a betöltő hang, tehát tulajdonképpen ha elment a betöltő hang, ez azt jelenti, hogy normálisan működik a betöltés. Na most ezt meg fogjuk várni, hogy betöltsön. Közben kivettem a képet, ugye zoomoltam a kamerával, szóval megvárjuk, amíg betölt. Lehet, hogy majd megálltom a videót, mert ugye ennek a betöltése 4,5 perc, nem lehet, hogy nem fogok annyit beszélni.
Na most ugye úgy néz ki, hogy ez a rész is működik. Most Basic alól próbálom betölteni, egyébként azt azért elárulom, hogy már betöltöttem, de akkor nem volt benne a Basic cartridge. Most kíváncsi vagyok, hogyha benne van a Basic cartridge, akkor betöltődik el a program, de egyelőre úgy néz ki, hogy tölti. Tehát remélhetőleg így is jó lesz. Erről nem nagyon térnek ki a leírások, illetve amennyit kutattam utána, nem nagyon derült ki. Meg mondom, számomra nehéz ez, hogy szlovákul vannak az összes leírások, és ugye ezt aztán végképp nem értem. Tehát ugye ez némi nehézséget is okoz. Tudom, lehet ugye Google Translate, stb. Az oldalakat lehet, de például itt is ezt a programot nem lehet fordítani. Így, úgyhogy ugye ez némi nehézséget okoz. Na de, megmondom őszintén, hogy a kutatásokkal sem foglalkozok azért én annyira sokat, mivel ezt én már több videómban is elmondtam, hogy mindig mikor ide jutok egy számítógépnél, akkor én azt gondolom, hogy ha én megbizonyosodtam arról, hogy a gép az működőképes, tehát rendben van a gép. Most majdnem azt mondtam, hogy többnyire ez is igaz, mert nem tudok minden funkciót mindig letesztelni. Ezt higgyétek el nekem, mert egyszerűen az annyi időt elvenne az embertől, hogyha ha teljes körűen olyan szinten tesztelni ezeket a gépeket, főleg úgy, hogy ismeretlenek a gépek. Tehát nem olyan, mint egy Commodore 64, ahova rádugok egy diagnosztikai cartridge-et, betöltök egy-két programot, megnézem, megy-e floppyról, stb. És ha működik, jó a normális a kép, jó szól a hang, akkor tulajdonképpen nagy gond nem lehet vele. Ugye egy ilyen gépet egyszerű letesztelni, de az az igazság, hogy egy ilyen ismeretlen gépnél ez ugye probléma, mert nem ismerem a működését, nem ismerem, hogy mi hogyan működik, mit kellene csinálni a gépnek bizonyos helyzetekben. És nyilván ez a kutatás, ez itt nem 1-2 percet vesz igénybe, tehát ugye, hanem ezek hosszú órákat, meg ugye sokszor használni kellene ugye ezeket a gépeket. Alapvetően már az is elég lenne egyébként a diagnosztikához, hogy ezt a pársoros Basic programot kimentettem, betöltöttem, hiszen az már bizonyítja, hogy az interfész működik. Ezt csak azért szerettem volna valami játékprogramot is betölteni vele, hogy lássuk, hogy azért mit is tud. Egyébként úgy tudom, hogy például ez a Saboteur nevű játék egyébként 1:1-be ZX Spectrum átirat. Én azt hiszem, hogy azt emelték át 1:1-be ebbe a PMD gépbe. Ami még egyetlen egy dolog van, ami még nem teljesen tiszta, ez a színes kép, mert ugye elvileg ez a gép, ez színes képet is elő tud állítani, de megmondom őszintén, hogy én még nem néztem, hogy ez hogyan tud színes képet. Ennek is egy egyedi RGB csatlakozója van, úgyhogy még ez még hátra van. Megmondom őszintén, hogy ezt lehet, hogy ki fogom próbálni, de túl sok energiát valószínűleg nem fogok beleölni, mivel ez megint egy olyan része a dolognak, hogy kábelem sincs igazából hozzá. Most ezt megint valamit össze kell itt majd valamit kábeleznem. Igazából azt sem tudom, hogy a programok ezt hogyan használják, vagy hogyan jelenik meg a képernyőn. Igazság szerint ennek a képnek is, ha színes lenne, akkor színesként kéne jelentkezni. Nem tudom, hogy van ezen a gépen a szín. Ne is kérdezzétek tőlem, mivel megmondom, hogy tehát ugye no, hát ugye most itt leállt egy okéval, és ugye nem indult el a program. Hát ugye elvileg hát, jump, nem az történt, hanem Windows felbukkanó ablak szépen feljött a Windowsba és megállította a betöltést. Gyönyörű, örülök neki egyébként. Már most nézem, hogy még lett volna egy pár másodperc, csak itt közben, nem tudom, figyeltétek-e, egy felugró ablak, és azt tudjátok, ting, egy ilyen pingetés beletett nekem, úgyhogy meg is állt a betöltés, úgyhogy nagyon örülök neki. Úgyhogy nem beszélek tovább, hanem betöltöm a programot, leállítom a videót, betöltöm, és akkor itt jövünk. Most ezt még egyszer nem fogom végigbeszélni, ezt a 4,5 percet. No, betöltött, ugye most már nem állt meg, jó kis ilyen szlovák, vagy nem tudom, ez még ugye csehszlovák, hogy most a csehszlovák az most a cseh vagy a szlovák, neki ezt nem tudom megmondani. Látjuk, hogy itt van, hát ugye nullával tud indulni, nem tudom, hogy ez egyébként színes lenne a kép, nullával indul. Ugye ehhez is egyébként ez a géphez is lehet ilyen joystick illesztőt csinálni, mert van hozzá ilyen kapcsolás, hogy hogyan lehet valami gombot, és akkor itt van ez a szabotőrünk, és akkor hát ugye ilyen kurzornyilakkal úgy látom, hogy tud menni, de hogy most ez mivel tud ugrani, vagy hogy mit, hogyan csinálja, ezt én most nem tudom. Ez valami ütés,
Itt ebben van valami. Megmondom őszintén, nem tudom. Nem is játszok vele. Működik, látjátok, betöltötte a programot, és akkor most még annyit megnézek, megpróbálom ezt az RGB-t, meglátjuk, hogy mire jutok vele. Megmondom őszintén, túl sok energiát nem akarok ebbe belefetszölni, de azért megpróbálom kibogarászni itt az RGB-t, és megpróbálom rákötni. Van nekem egy ilyen TVC RGB kábelem, azon gondolkoztam, hogy van nekem egy ilyen, ugye Euroscartra csatlakozik, ez ugye TVC-hez való RGB kábel, és ugye azt akarom, hogy erre csinálok valami kis átalakítót, és akkor valahogy rádugdosom itt ugye magára a Tuel ajzatra, és akkor adok neki 5 voltot ennek, hogy átkapcsolja maga a TV RGB-be, meglátjuk, hogy mi történik. Megpróbálom ezt most még összehozni, és akkor, hogyha ezzel megvan, akkor azzal folytattam a videót. Most ígértem, hogy megnézem ezt az RGB kábelt. Hát itt átalakítgattam, látjátok, be van töltött egy program, ez a pont is. Ennek ilyen színesnek kell lenni, hát zöld színük van. De a következő helyzet, nem is nagyon fogok tudni színeket varázsolni rá. Elvileg ennek valamilyen színesnek kell lenni, de az az igazság, hogy most, ahogy utána nézegettem, megint nem túl sok információt tudtam összegyűjteni, de hát amire én nem is gondoltam, hogy abban az időben ugye a keleti blokkban a PAL norma az nem nagyon volt használva, hanem a SECAM volt, és ez több mint valószínű, hogy SECAM normás. Hiába az RGB-t állítja elő, egyszerűen nem jelenik meg. Megvan az RGB, megvan a szinkronjel, megvan a Luma jel, ugye meg is látszik, ugye a zöldön ez megvan. Ha bekötöm a pirosat meg a kéket, akkor néha látszik, hogy villanna, tehát meg lenne, de igazság szerint nem tudtam rajta olyan színeket beállítani, de ez nagyon könnyen elképzelhető, hogy maga a készülék a tévén nem tud erre ráállni, erre a jelre egyáltalán. Úgyhogy ezt a részét én elengedtem, egyébként 4 szint tudna elvileg ez a gép. Valószínűleg ez a része is rendben van, de én ezt úgy gondoltam, hogy ezt elengedem, és én ezt nem fogom erőltetni, ezt a dolgot. Úgyhogy, de kipróbáltam, működne, elvileg, valószínűleg ha lenne hozzá SECAM tévém, akkor rendben is lenne, és normális színes kép is lenne rajta. Körülbelül ennyi, annyit sikerült, hogy azért itt a szinkronpotit is nagyjából beállítottam, ha bár igazából, mivel nem látok színeket, meg nem látok SECAM normát, azért lehet, hogy azon még lehetne állítgatni, de körülbelül ennyi. És én azt gondolom, hogy egyébként a gép elkészült, úgyhogy most semmi más nem fog történni, mint a gépet összeszerelem, és gyakorlatilag úgymond készre szerelem a gépet, és akkor megnézzük, hogy milyen is lett a végeredmény. És akkor el is érkeztünk ennek a videónak a végére. Hát láttátok, hogy nem volt egy egyszerű feladat ez a számítógép rendbetétel. Utána néztem egyébként, még találtam egy-két ötletet erre a billentyűzet rendbetételre, majd erről is mindjárt beszélek. Mit is csináltam ugye a gépnek, így a végére gyorsan egy gyors összefoglalás. Ugye maga a billentyűzet ugye teljesen üzemképtelen volt, sőt, mivel a benne lévő teljesen előregedett gumitappancsok tulajdonképpen rá voltak esve magára a nyomtatott áramkörlapra, így zárlatos volt tulajdonképpen, tehát olyan, mintha rátenyereltünk volna a billentyűkre. Több billentyű folyamatosan beragadt, ugye ezt kellett rendbe tennünk, ugye én ilyen Kínából beszerzett gumi tappancsokkal pótoltam ezeket a előregedett vezetőgumi pogácsákat. Sajnos ugye ezen is nagyon sokat kellett alakítani, egy nagyon sziszifuszi és hosszadalmas munka volt. A gombokat szétszedtem, kipucoltam, összeraktam. Sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy maga nyomtatott áramkörlapot, és mikor kiszereltem, meg lettem a gombokat, teljesen meg volt tekeredve. Tehát olyan deformitása volt, ugye ez ilyen vetemedés, hát ez valószínűleg a kornak is köszönhető. Ugye ráraktam, összeraktam, nem mondom messze, hogy 100%-os lenne a billentyűzet, mert még nekem is előfordult, hogy egy-egy gomb néha-néha úgy leragadt. Ezt most itt mondom is a videóban tulajdonosának, ha valamelyik gomb nagyon gyakran leragad, akkor szét kell venni sajnos a gépet, és alul a csavarján egy picit lehet állítani, és akkor, ha nem úgy feszül a gomb, akkor talán működik. De működik minden nyomógomb, tehát minden nyomógomb működik, tehát be lehet ütni a parancsokat. Nyilvánvalóan nem ezzel fognak folyamatosan gépelni, tehát használható a billentyűzet, nagyságrendekkel jobb, mint eredetileg. Közben találtam azért a billentyűzethez olyan megoldást, amit láttam, hogy forrozgatnak ezeket a 6x6-os mikrokapcsolókat, és akkor azokra rá olvasztják ezeket, vagy ráragasztják a nyomógombsapkákat. Tehát érezhető, hogy ugye lehet ezen alakítani, és akkor ilyen mikrokapcsolós lesz a billentyűzet.
Tehát érezhető, hogy lehet ezen alakítani, ezen a billentyűzeten, de nagyon nem egyszerű. Tehát ez egy nagyon-nagyon egyedi és pepes munka, tehát ezt sorozatban javítani így ezért az eléggé problémás, mert és nem is, tehát a végeredmény is azt mondom, hogy nem mondom azt, hogy kiváló. Tehát maradjunk annyiból, hogy működőképes ez a dolog némi megszorításokkal. Mi volt még a probléma, hogy az alaplapot átnéztem, voltak integrált áramkör érintkezési hibák, ugye kipucoltam, lepucoltam főleg a memória bankokban lévő memória IC-knek a lábait, mert nagyon oxidosak voltak, ugye ilyen drótkorongos tisztítás. Itt aztán kiderült, hogy hibás is az egyik memória IC, aztán a tisztítás közben egy másik memória IC-nek eltört a lába, ezt javítottam, pótoltam a hiányzó, illetve rossz memória IC-t. Ugye a gépnek nem volt a tápegysége, ugye ez volt az egyik fő probléma, hogy hogyan legyen megoldva. Eredetileg egy ilyen elég egyedi, ilyen Amphenol-szerű csatlakozóval volt megcsinálva a táp csatlakozó, amihez végképp nem tudtam dugót szerezni. De ugye, ahogy utána néztem, rájöttem, hogy ugye a PMD 85.3-as változatban fordított 5-pólusú DIN csatlakozót használnak a tápra, tehát már ott is ezt lecserélték. Úgyhogy ezt véve alapul, ezen a gépen is kialakítottam a fordított 5-pines DC csatlakozót, ugye DIN csatlakozót, és született egy tápegység. Ugye a tápegység is ugye 2 készült. Az első variációban úgy gondoltam, hogy egy szimpla 1 tápfeszes DC tápról megjáratjuk a gépet, és belül egy belső modern kapcsolódőzőmű stabilizátorral átalakítjuk a feszültségeket, illetve a megfelelő áramerősségű tápellátást biztosítjuk. Nos, ez a hambába húlt ötlet volt, ez rövid úton kiderült. Miután elkezdtem a gépet beüzemelni, tűzforróvá váltak maguk a stabilizátorok, tehát nem bírták a terhelést, és akkor szembesültem, hogy hát bizony ebben a gépben szimpla TTL logikai IC-k vannak, még csak nem is az LS, az alacsony fogyasztású változatok, sőt, ugye tele van rakva olyan ramokkal, ugye maga a 4116 is viszonylag magas fogyasztású, és van belőle ugye 24 darab magán az alaplapon, plusz ugye 2708-as EPROM-okkal, amik szintén jelentősen nagy fogyasztású integrált áramkörök. De maga az MH8080-as processzor is fogyaszt elég tisztességesen, és ugye ennek köszönhetően nagyon magas az áramfelvétele magának a gépnek, tehát elég combos tápegység szükséges hozzá. Ugye miután ezzel szembesültem, nem volt más megoldás, készítettem egy külső tápegységet hozzá. Ebben a tápegységben hát egy nem túl olcsó kapcsolózömű táp dolgozik, viszont kellő teljesítmény tartalékkal bír. Ez a tápegység, ugye nálunk az 5 volt, ennél a gépnél az 5 volt a lényeges, az 5 volton 5 ampert le tud adni, és a maradék 12 volton, illetve a mínusz 5 voltos ágon is ugye a kellő áramtartalékkal bír, és ugye ez a táp meg képes is eljáratni a számítógépet teljes egészében. Ugye ez a tápegységet elkészítettem, terveztem hozzá egy 3D nyomtatott burkolatot, úgyhogy ez a tápegység elkészült. Hát igyekeztem olyan kinézetet tervezni, hogy a géphez illő legyen. Szerintem sikerült, ez szerintem nincs is vele semmi gond. Ezek után a gépet sikeresen fel tudtam ugye éleszteni. A Basic Cartridge-el voltak problémák, ugye itt is kiderült, hogy 2 darab EPROM hibás a Basic Cartridge-be, ezt a 2 darab EPROM-ot is ugye újraírtam, kiolvastam a többit, a hibás EPROM-oknak a tartalmát ugye szerencsére az interneten megtaláltam, majd ezeket megírtam, beraktam, és ugye ez is működőképes lett. Ezek után tulajdonképpen már csak a tesztek jöttek, amiket láttatok, ugye letöltöttem ezt a PTP Manager programot hozzá, némi kutatás, hogy hogyan is működik a betöltés, és sikerült ugye programokat betölteni, majd itt persze itt a legvégén pár perccel ezelőtt láthattátok, hogy megpróbálkoztam a színnel is, ami még mindig nem vagyok benne 100%-ig biztos, de ahogy olvasgattam, valószínűleg szekám normás, és nem nagyon tudtam színes képet varázsolni magából a gépből, de én azt gondolom, hogy nem is ez a lényeg. Maga a gép egyébként szép lett, egybe van, és körülbelül ennyi, úgyhogy én ezt a munkát itt ezzel a géppel befejeztem. Lehet, hogy lesz még ilyen PMD majd javításon, az már valószínűleg nem lesz ilyen részletes videó, ha lesz is esetleg belőle, majd meglátjuk. Nyilván, hogyha valami különlegesebb dolog érkezik, akkor nyilvánvalóan azt is megnézem, esetleg egy másik változata ennek a PMD-nek. Úgyhogy én itt ezt a videót befejezem, örülök, hogyha megnézted a videómat és kitartottál itt velem a javítás folyamatában. Igyekszem további tartalmakat tölteni.
meghatározott ütemben. Van egyébként még mindig itt olyan gép nálam, ami nem nagyon láttam még itt a YouTube-on sem, úgyhogy rövidesen annak is fog érkezni a javítása. De még egyszer megköszönöm a figyelmet, és el is köszönök tőletek. Sziasztok!